Sziasztok gyerekek, én Isti vagyok. Én Artur, ez egy GTA 5 online-os videó lesz, amiben hát még nem is tudjuk, hogy fogunk bemutatni. Hát most a vakkát, amit vettünk, végül kiderült, hogy nem Dubstart veszünk, mert hát az kiderült, hogy csak 100-as szinten lehet megvenni. De ezt mi nem is tudtuk, és most vettünk egy vakkát, és most azért jöttünk ebbe a versenybe, hogy próbáljuk ki. Még nincs fullba tuningolva, szóval... De némi tuning van rajta, és a kommentet eladtuk. Azt az előző részben megnézhetitek. Hát most nem jött senki a versenybe, egy csomót vártunk, hogy jöjjön valaki, de hát nem csatlakozott. És hát úgy döntöttünk, jövünk így. És amúgy, ha láttátok az előző részt, abba azért nem köszöntünk el, mert leállt a felvétel közben. Lehet, hogy ezzel is az lesz. Hát, komoly, most ilyen kevés pénz. Mennyi? 970. Nem is figyeltem. Töltsd már be. Vége. Csináltad? 11. Hát mi vagyunk a másik legnagyobbak. Ez a mit? 86 fajta. Másiknak Range Roverje van. Ott egy, ouch, ott egy Cheetah, az biztosan 86-os. Na menj! Hé, az az én kocsim. Hol van az a cuccos? Gyerekek, megkérlek, hogy kommentbe írjátok meg nekünk, hogy milyen autót vegyünk. Mert mi nem tudjuk eldönteni. Vagy Zentorno, vagy Entity, vagy Cheetah, vagy ezekre gyűjtünk. Vagy Turismo, de nem T20, vagy Adder, vagy Osiris, ez a három, ez még egy kicsit drága. Most egyelőre arra a vakka feltuningolására Gyűjtünk, és majd utána, amelyik autóra lesz a legtöbb komment, azt vesszük meg.
Mit dudálsz? Itt rövid. Hagyjuk. Azok mit csinálnak? Állnak egy helybe. Majd még megcsinálom, és akkor Ops, nem figyeltem oda. Nem állíti meg hol. De amikor két kocsit kell ellopni, és ott kell pont jó, hogy velem jött valaki, ketten vagyunk, mert a másik úgy látom AFK-zik. Vagy úgy, mint múltkor, hogy Artur megcsinálja a küldi, és utána jön oda a másik. A küldi végére. Ó, Szerintem még? jössz-e? Elaludtál? Na, Milyen már az AK-ból? Elütted az egész golyó? sok voltam vissza. Az nekem tudod, amikor csinál? Hé! Mi van? Mit akar? Nem kell jönni. Hát akkor mi mondtad, hogy ide? Hát, Mi ez a hang? Mit csináltad? Nem kell valami? Nem. Gondolom ez az egyik. Annyi. Húzni nem fél. Hogy az egészet el kell vinni. De dehogy is. Akkor mi ezt a két kocsit mutatta a térképen? Na ne! Hú, menj már! Jó! Jó, szegény! Szegény! Abba rendesen belerontottam. Köszönjük. Szegény. Mert az érekli. De nem ennyit egyenesen egész végig. Hát jó. Na ne. Nem. Gyerünk. Nincs Rázzam. meghalni. De újra élet. Csak látod, hogy más kocsival van megnyitva. Nem megyek. De ez más. Jó. Jó, most a másik kocsit is el kell vegyünk. Remélem a társunk elveszi. Hát elvettem a... Ja, úgy láttam, hogy hátul egy helyre. Szépen idehoztam.
torture, but it will do for now. Perfection is a cruel mistress. És itt valaki lődik. 15 tapasztalatpont. Csak 13 000 zseton. Nem? Tényleg nem kapott semmi. Refresh. Már. Refresh. Hát miért itt négy misszió? De. Na hát szerintem itt ennek a videónak itt is lenne a vége. Hát most 2 missziót megcsináltam, most próbáljuk rögtön felvenni a harmadik részét. Hát én Isti voltam. Én Artur. Sziasztok! Sziasztok!